készültünk az osztállyal. Dalokat és verseket tanultunk, hogy előadhassuk az édesanyáknak az ünnepélyen. Szerintem ügyesek vagyunk, gyerekek. Szépen megtanultuk a verseket. Csak te, Matyi, nem tudom, mit tanácsoljunk neked. Nem szabad ennyire izgulni. Nem, olyan sokan lesznek, és mindenki engem figyel majd. Szerintem adjunk ötleteket Matyinak. Például az édesanyádról nagyon szép dolgokat, amikor neki szavaz. Hogy milyen kedves és jóságos az anyukák mosolya. Mekkora szeretettel ölelnek át bennünket, még akkor is, amikor rosszak vagyunk. Amikor szomorúak, előttünk titkolják, hogy minket ne szomorítsanak el a dolgokat. Szinte mindig vidámnak és jókedvűnek látjuk őket, akkor is, ha nagy bánatokban fertőzetlenek. Vagy gondolj arra, hogy ha betegek vagyunk, mekkora kérdése ápolna bennünket édesanyjaink, esik a kívásainkat, így észretéssel, örültéssel, fordulnak felé, álomba simogatni, látnék is, És mikor otthon nem boldogunk a házi feladatokkal, hiába fáradtak az egész napos munka, meg a háztartási teendők után, hozzánk mindig van türelmük. Ezek szép és igaz gondolatok, mert ilyen az én anyukám is. De még mindig izgulok. Mi lesz, aki nevetnek, mert elmondom? Az anyukák soha nem nevetnek ki minket, bármit is rontunk el, mert ők jónak és ügyesnek látnak bennünket. Inkább segítenek kijavítani a hibáinkat, szeretetteli útmutatással. Mindenkinek igaza van. Matyi, próbáld meg mégis. Majd nézz rá édesanyádra, és hidd el, hogy nagyon ügyes leszel. Hát, elérkezett az anyák napja. Az anyukák velünk szemben ülnek. Én kezdem a műsort. Ránézek édesanyámra, ő bíztatóan mosolyog rám. Tekintetéből sugárzik a szeretet. Szeretete erőt ad. Már nem félek. Elmondom neki a versemet. Ako ona plačem i ja. Ako se ona smije, smijem se i ja. Ako me ona boli, ništa me ne boli. Volim te mama kao žedan vodu, volim te mama kao rosa zoru. Volim te mama i puno ti hvala, tvoja ljubav sa mnom živi koju si mi dala. Tebe volim, majko, na svijetu najviše, ti si meni život dala, mene brižno negovala. Az édesanyja különleges helyet foglal szívünkben. Ő az, aki az örömünkben, bánatunkban először fordulunk. És tudjuk, hogy számára mindig mi, a gyermekei vagyunk a legfontosabbak. Gyakran észesen vesszük, nem itt fáradt, hogy az asztal legyen kedves süteményünk, mindig legyen tiszta ruhánk, meleg, biztonságos otthonunk. Anya számára mindez természetes, annyira csupán, hogy legyünk jó gyermekei. Néha nem sikerül jobbat lenni, néha bánatunk okozunk, néha nagy örömet. Előfordul, hogy elfelejtünk valamit, lehet, hogy fontos dolgokat is. Minden évben van azonban egy nap, amiről sohasem feledkezhetünk meg. Ez május első vasárnapja, ekkor köszöntjük az édesanyákat. Reggel felkelek, és tükörbe nézek. Fáradtan kezdem dörzsölni a szemem. Gondolkodni kezdek, milyen nap van ma. Fejemhez kapva eszembe jut, anyák napja! Szemed tükre, mint a gyémánt, úgy tűnt gyakran új ragyog. Elmondtad már milliószor, leszek kincsed, én vagyok. Másik mondasz lefekvéskor, simogat, ha felkelek, s néha úgy visítok, hogy az ég is megremeg, kifürkészre mi a gondom, megtöröd a szemet, hiszen tudod mindent nem vadul, hogy szeretek. Pátolgattál?
Így tett sor a napja nap. Most már tudom, hogy az anyák éjszaka sem alszanak. Te vagy az én őrangyalom, hogyha hívlak nem késem. Tudod, anyu, úgy szeretlek, nem mondhatom elégszer. Tudod, mami, számtalanszor mondták már az anyái, és egyetértünk, te magad vagy számunkra az ajándék. Kikiáltjuk a világba, aki hallja, adja át, nem kívánhat nálad senki gondoskodó nagymamát. Szaladj be a vadonba, ünnep van ma, kis madár is dalolja. Nyári lombok hajladoznak, talkalek készen. Mit adjak a szép ünnepem az édesanyának? Ha a napot fényes égről kezembe foghatnám, rákötnék egy piros mastit és ölébe adnám. Hogyha a sok fénylő csillag elérhető lenne, nekiadnám azt is szépen egy csoportba kötve. Ha a fénylő kerek holdat kezembe vehetném, és leforró kis lámpásnak szobájába vinném. De mivel az ég volt távol, őket el nem érem, kötök egy szép tarka csokrot kéne kerek réten. Ez a